Sziasztok, Playerben vagyok. Ma egy nagyon izgalmas dolgot fogok mutatni. Rég volt bár videó, de majd nagyon jó lesz, mert én összeállítottam a négy legjobb magyar youtubert, és őket szeretném nektek bemutatni. Az a negyedik legjobb youtuber, neki én a Hollywood hírügynökséget ítéltem meg, amit Szirmai Gergő csinál. Ő tulajdonképpen ilyen hollywoodi, hát ilyen vicces, ilyen filmeket parodizál. Nagyon jó, én nagyon szeretem ezt nézni, és a negyedik helyet nálam ő érdemelte ki. Csak egy, amúgy a méretem, ami MS... A vicces dolgokat csinál magyarul. RP Polo. Fucking cool, köszönöm szépen. És akkor most tudjátok milyen? A világ legrövidebb striptease. Az öreg Mónika... Majd ti megnézitek, ha akarjátok. A harmadik helyet nálam lányok kedvéért Viszkok Fruzsi érdemelte ki. Ő is nagyon jó youtuber. Ilyen sminkes dolgokat csinál, meg ilyeneket. Most ezt nem akarom megnézni, de... Biztosan észrevettétek már rajta, hogy az utóbbi időben élethalok a sötét színű rúzsokért, és tudom, hogy már nagyon gyakran... Jó, ezt majd lányok megnézitek, ha akarjátok. Neki nagyon jó minőségűek a videói, és egyébként szerintem biztos tetszeni fog a lányoknak. Második helyet nálam Zsédav érdemelte ki, aki nagyon vicces Minecraftos videókat csinál, sőt nem is csak Minecraft, bocsánat, Zsédav. Minecraftos videókat csinál főleg, de csinál mást is. Csinált már olyat, hogy mert én megtehetem, azok is viccesek voltak. Nézzünk bele egy Minecraftosba. Ilyen Minecraft ilyen küldetéseket csinál, bocsánat, hogy reklám van benne. Nézzünk hát, hogy másikban nincs. Kutyák és macskák. Na. Itt vagyunk Csipivel és Hillárral egy, hát egy ilyen markőr napon, vagy minek hívjuk ezt. Köszönhetnek, besvárok. Ja, kitérek te is. Nem akarom itt nagyon sokáig nyomatni, mert majd ha akarjátok, úgyis rákerestek, de nagyjából tehát ő ilyen Minecraftosokat csinál. Egyébként ő a magyar YouTube-nak egy meghatározó alakja volt, és az első helyet nálam Pamkutya érdemelte ki. Pamkutya is már 5 éve videózik, augusztusban lesz 5 éve, és először nézzünk is, tekintsünk át az elejére. Az elején van egy kutyájuk, Pam, és csináltak vele ilyen vicces ilyen videókat. Sziasztok! Ezt a videót úgy kezdeném, hogy lefekszem, mert rohadszal így állni. Na, már is jobb. Gondolkodtam. Úgy csinálták meg, hogy ő egy ilyen beszélő kutya legyen, és akkor így csináltak vele ilyen videókat. A legizgalmasabb az. És rájött ide. Ahelyett, hogy... És utána ők valahogy nem is tudom hogyan, de áttértek a parodizálásra, zeneparódiákat kezdtek el csinálni, és meg sok ilyen külön kiadás van, meg minden, de nézzünk meg egy zeneparódiát, például mondjuk nézzük meg mondjuk ez a Well Hello Apu Vedd Meg paródia, ez nekem nagyon tetszik például. Érdekes paródiákat csinálnak, és nagyon jó témákkal magyarul, tehát nekem nagyon tetszenek. A két tag, Béla és Pista, ők testvérek, és nagyon jó paródiákat csinálnak. A Pista inkább rapben jó, Béla az énekel. Szóval ők azok, még elmondanék egy-két érdekességet, mert még sok érdekes youtuber van, én ezt a 4-et állítottam össze, és most lehet, hogy én szeretnék még tovább foglalkozni ezzel a témával, ez majd nagyon izgat, lehet, hogy majd lesz olyan, amikor 6-ot állítok össze, lehet, hogy lesz, amikor 10-et, mert engem nagyon érdekelnek ezek, meg hogyha nektek más a véleményetek, majd írjátok meg, és még azt szeretném mondani, egy-két érdekességet, hogy például volt egy nagyon jó YouTube sorozat, Freddy D. Rossz PC játékok, ezt egy ilyen
azért kezdte el csinálni, hogy a bátyjának ilyen meglepetés legyen, ezt csak egy másik videóból tudom. Ő már régen abba hagyta, de nagyon ilyen vicces videókat csinált, és például ezt is egy másik videóból tudom, hogy Szirmai Gergő azt hiszem azért kezdte el ezt csinálni, hogy csak gyakorolja a programokat, meg igen, tehát sokan csak így sokan emiatt kezdték el csinálni, hogy gyakoroljanak vele meg minden. Pamkutya, azt hiszem, ezt nem tudom, hogy ők mondták-e, de azt hiszem Freddy D hatására kezdték el csinálni, vagy nem is tudom, elején csak az egyikük szállt be, mert hogy az elején még a másikuk nem talált be lehetőséget, aztán bekapcsolódott. Én úgy ezeket szerettem volna bemutatni, hogyha nektek más a véleményetek, írjátok meg. Sziasztok!